Sziasztok, én Kőházi Csaba, ingatlan befektető vagyok. Ennek a videónak a címe, mikor számolok megtérülést ingatlanra. Én írtam az ingatlanos álmok könyveket, enyém az ingatlanos álmok klub, illetve van egy havi előfizetéses klubom, gyere, jelentkezés. Előbb-utóbb találkozni fogunk. Ami a lényege, hogy tulajdonképpen mindig, tehát mielőtt vásárolsz, tehát az a lényeg, hogy nem közben is több évvel később csinálod ezt, mint én, hanem mielőtt belelépnél az ingatlan piacra, mielőtt megvásárolnál egy ingatlant. Jó, ugye nekem, ami Sopronban például van ingatlanom eladó, csak azért eladom, mert Győrbe akarok majd eljönni, előbb-utóbb talán sikerül, de ott például, ha kapásból beleül valaki és megtérülés számol, akkor az több mint 8%, tehát szerintem jobb vagyok, mint azért a bank. Éves megtérülés. Most adó, stb. Nincs benne, ez egy tiszta dolog, de én úgy gondolom, hogy az sem vág most már földhöz senkit, mert elég kedvező az adózás az ingatlan piacon. Viszont ugye ezt nekem nem akkor kellett volna az első ingatlanommal sem számolni több év múlva, amikor a befektetők megjelentek, hanem mielőtt én tulajdonképpen ajánlatot tettem volna, habár alkuttam, de ő okos volt egyébként, tehát mondjuk úgy, hogy egy szinten voltunk, de ő azonnal kért valamit cserébe, ami nekem igazából többletkiadást jelentett. Tehát alkuttam is, meg nem is úgy Isten igazából, hát ezek voltak az első ilyen kis szárny próbálgatásaim. De tulajdonképpen, hogyha én akkor kicsit okosabb vagyok és felkészültem, mint amilyen nem voltam, akkor még nem volt kitől tanulnom, akkor valószínűleg, hogyha én előtte számolok megtérülést akkor jóval nagyobbat alkuttam volna, és én akkor ugye ez az ingatlan 2 éve volt a piacon, tehát magyarán szólva én úgy gondolom, hogy ezen még lehetett volna lejjebb szorítani, és ilyenkor, amit ő már rutinosan akkor kért tőlem cserébe, hogy akkor csináltassam meg a kerítés, meg nem tudom micsodákat, hogy ezt viszont akkor lesöpörtem volna. És csak azért tudtam volna ezt megcsinálni, mert igazából számoltam volna megtérülés az ingatlanra, és tisztában lettem volna vele, hogy amennyiben most beleteszek ide pénzt, akkor beleteszek oda pénzt, meg még ez rám vár, habár alkuttam, de ő kért valamit, tehát tulajdonképpen ő visszavette úgymond az alkumat, okosan csinálta egyébként, hogy tulajdonképpen nem jártam, tehát nem voltam előbbre, csak annyi, hogy nem egyszerre kellett kiadnom a pénzt, viszont én kértem tőle cserébe részletfizetést, tehát hogy így húztam, illetve azonnal tudtam szedni a hasznait, mert kiadtam bérbe az ingatlan, tehát hogy azért én is nyertem az ügyletem, de ha te előtte számolsz megtérülést, mielőtt belelépsz, akkor nagyon sok paraméterrel tisztában vagy, és tisztában vagy azzal is, hogy hol lehet esetleg engedni, mennyit lehet engedni, és mit lehet engedni, vagy mit kérhez te is visszacserébe, ha ő kér kerítést, akkor te is kérsz valamit, vagy akkor bocs, ez túl sokba kerül, akkor viszont még engedjél. Jó, tehát ezt oda-vissza lehetett volna passzolni nyilván a végtelenségig, de azzal az ingatlanom, ami akkor a 2 éve állt a piacon, én úgy gondolom, hogy hát finoman szóval is ennél sokkal nagyobb sikert kihozhattam volna, mint az a nemrég emlegetett 2,5%, viszont nem szégyellem, nincs benne ezzel a világon semmi gond, mert ez volt az első ingatlanom. Mondom, a vágy erősebb volt bennem, mint a félelem. És hogyha te is eljutsz oda, mint én, hogy a vágy erősebb benned, mint a félelem, akkor te is meg fogod vásárolni életed első ingatlanát. Ebben nagy segítséget nyújtanak egyébként a könyveim, olvasd el őket, vásárold meg őket, tanuljunk együtt. Ameddig viszont csak tanulni akarsz, és megismerni engem, akkor iratkozz fel a hírlevelemre, és előbb-utóbb találkozni fogunk. Szia!